Reggel van, mindenki siet, az öltmező udvara kezd helyen még üres. Zúg és csörög korán, az ébresztő visít, anya már is főz, gyorsan egy pár virslit. Mintha lába kéne az iskola táskának, a gyerekek ilyenkor semmit sem találnak. Nyitva áll az ajtó, már indulni kéne, de a busz épp elment, beírás jár érte. Az iskolába érve kinyílik a kapu, sok tanár már ott vár, a dohányzás tabu. Szilárd mégis bátor, s előránt egy szálat, Eszti letámadja, adjál nekem 3. Marci az utcáról sietve szalad, cipőin behoz pár kilogramm sarat. Dominik a Klaudiát csokival kínálja, aki viszonzásul seprűnyéllel várja. Közben az ófő is befut, bogjas haja feláll, ha meglátja Szitut. Józsi halkan súgja, ma jónak kéne lenni, az iskolánk ma a 39-et ünnepli.